Zsoltárok könyve. Első Zsoltár. Boldog ember az, aki nem jár gonoszok tanácsán, bűnösök útján meg nem áll, és csúfolódók székében nem ül, hanem az Úr törvényében van gyönyörűsége, és az ő törvényéről gondolkodik éjjel és nappal. És olyan lesz, mint a folyóvizek mellé ültetett fa, amely ideje korán megadja gyümölcsét, és levele nem hervad el, és minden munkájában jó szerencsés lészen. Nem úgy a gonoszok, hanem mint a polyva, amit szétszór a szél. Azért nem állhatnak meg a gonoszok az ítéletben, sem a bűnösök az igazak gyülekezetében. Mert tudja az Úr az igazak útját, a gonoszok útja pedig elvész. Második Zsoltár. Miért dühösködnek a pogányok, és gondolnak hiába valóságot a népek? A föld királyai felkerekednek, és a fejedelmek együtt tanácskoznak az Úr ellen és az ő felkentje ellen. Szaggassuk le az ő bilincseiket, és dobjuk le magunkról köteleiket! Az egekben lakozó neveti, az Úr megcsúfolja őket. Majd szólnékik haragjában, és megrettenti őket gerjedelmében. Én kentem ám fel az én királyomat a Sionon, az én szent hegyemen. Törvényül hirdetem, az Úr mondánékem, én fiam vagy te, én ma nemzettelek téged. Kérjed tőlem, és odaadom néked a pogányokat örökségül, és birtokodul a föld határait. Összetöröd őket vasvesszővel, széllyel zúzod őket, mint cserépedényt. Azért, királyok, legyetek ezesek, és okuljatok földnek bírái. Szolgáljátok az Urat félelemmel, és örüljetek reszketéssel. Csókoljátok a fiút, hogy meg ne haragudjék, és el ne veszhetek az úton, mert hamar felgerjed az ő haragja. Boldogok mindazok, akik ő benne bíznak. Harmadik Zsoltár. Dávid Zsoltára, fia, Absalom elől való futásakor. Uram, mennyire megsokasodtak ellenségeim! Sokan vannak a reám támadók. Sokan mondják az én lelkem felől, nincs számára segítség Istennél. De te, ó Uram, pajzsom vagy nékem, dicsőségem az, aki felmagasztalja az én fejemet. Felszóval kiálték az Úrhoz, és ő meghallgata engemet, az ő szentsége hegyéről. Én lefekszem, és elalszom. Felébredek, mert az Úr támogat engem. Nem félek sok ezernyi néptől sem, amely körös körül felállott ellenem. Kelj fel, Uram! Tarts meg engem, Istenem, mert te verted arcul minden ellenségemet, a gonoszok fogait összetörted. Az Úré a szabadítás. Legyen a te népeden, a te áldásod. Negyedik Zsoltár. Az éneklőmesternek a neginótra, Dávid Zsoltára. Mikor kiálltok, hallgass meg engem, igazságomnak Istene! Szorultságomban tágtért adtál nékem. Könyörülj rajtam, és halld meg az én imádságomat.
Emberek fiai, meddig lesz gyalázatban az én dicsőségem? Meddig szerettek hiába valóságot, és kerestek hazugságot? Tudjátok meg hát, hogy kedveltjévé választott az Úr. Meghallja az Úr, ha hozzá kiálltok. Haragudjatok, de ne vétkezzetek. Beszéljetek szívetekkel a ti ágyas házatokban, és csillapodjatok. Igazságnak áldozatával áldozzatok, és bízzatok az Úrban. Sokan mondják, kicsoda láttat velünk jót? Hozd fel ránk arcodnak világosságát, ó Uram! Nagyobb örömöt adsz így szívembe, mint amikor sok az ő búzájuk és boruk. Békességben fekszem le, és legott elaluszom, mert te, Uram, egyedül adsz nékem bátorságos lakozást. Ötödik zsoltár. Az éneklőmesternek a Nehilótra, Dávid zsoltára. Uram, figyelmezz szavaimra! Értsd meg az én sóhajtásomat! Ügyelj az én kiáltásom szavára, én királyom és én Istenem! Mert én hozzád imádkozom! Uram, jó reggel hallgass meg az én szómat! Jó reggel készülök hozzád és vigyázok! Mert nem olyan Isten vagy te, aki hamisságban gyönyörködnél. Nem lakhatik te nálad gonosz. Nem állhatnak meg szemeid előtt a kevélyek. Gyűlölsz te minden bűncselekedőt. Elveszted, akik hazugságot szólnak, a vérszopót és álnok embert utálja az Úr. Én pedig a te kegyelmed sokaságából házadba mehetek, leborulok szent templomodban a te félelmedben. Uram, vezess engem a te igazságodban az én ellenségeim miatt. Egyengesd előttem a te utadat, mert nincsen az ő szájukban egyenesség, belsejük csupa romlottság, nyitott sír az ő torkuk, nyelvükkel hízelkednek. Kárhoztasd őket, ó Isten! Essenek el saját tanácsaik által! Taszítsd el őket vétkeik sokasága miatt, mert fellázadtak ellened. És majd örülnek mindnyájan, akik bíznak benned. Mindörökké vigadjanak, és te megoltalmazod őket, és örvendeznek te benned, akik szeretik a te nevedet. Mert te, Uram, megáldod az igazat, körülveszed a te jóvoltoddal, mint egy pajzsal. Hatodik zsoltár. Az éneklőmesternek a Neginótra, a Seminit szerint, Dávid zsoltára. Uram, ne fedj meg engem haragodban, és ne ostorozz engem búsulásodban. Könyörülj rajtam, Uram, mert ellankadtam. Gyógyíts meg engem, Uram, mert megháborodtak csontjaim. Lelkem is igen megháborodott, és te, ó Uram, míglen, tér vissza, Uram! Mentsd ki lelkemet! Segíts meg engem kegyelmedért, mert nincs emlékezés rólad a halálban, a Seolban. Kicsoda dicsőít téged! Elfáradtam sóhajtozásomban. Egész éjjel áztattam ágyamat. Könyhullatással öntöztem nyoszolyámat. Szemem a bánattól elbágyadt. Megvénhetett minden szorongató miatt. Távozzatok tőlem, mint ti bűncselekedők!
Mert meghallgatja az Úr az én siralmam szavát. Meghallgatja az Úr az én könyörgésemet. Elfogadja az Úr az én imádságomat. Megszégyenül majd, és igen, megháborodik minden ellenségem. Meghátrállak, és megszégyenülnek hirtelen. Hetedik zsoltár. Dávid sigajonja, amelyet az Úrhoz énekelt a benyáminita kús beszédei miatt. Én, Uram Istenem, benned bízom. Oltalmazd meg engem minden üldözőmtől, és szabadíts meg engem, hogy szét ne tépje, mint az oroszlán az én lelkemet, szét ne szaggassa, ha nincsen szabadító. Én, Uram Istenem, ha cselekedtem ezt, ha hamisság van az én kezeimben, ha gonosszal fizettem jó emberemnek, és háborgattam ok nélkül való ellenségemet, akkor ellenség üldözze lelkemet, és érje el, és tapodja a földre az én életemet, és sújtsa porba az én dicsőségemet. Kelj fel, Uram, haragodban! Emelkedjél fel ellenségeim dühe ellen! Serkenj fel mellettem, te, aki parancsoltál ítéletet, és népek gyülekezete vegyen téged körül, és felettük tér vissza a magasságba. Az Úr ítéli meg a népeket. Bírálj meg engem, Uram, az én igazságom és ártatlanságom szerint. Szűnjék meg, kérlek, a gonoszok rosszasága, és erősítsd meg az igazat, mert az igaz Isten vizsgálja meg a szíveket és a veséket. Az én pajzsom az Istennél van, aki megszabadítja az igaz szívűeket. Isten igaz bíró, és olyan Isten, aki minden nap haragszik. Ha meg nem tér a gonosz, kardját élesíti, kézívét felvonja és felkészíti azt. Halálos eszközöket fordít reá, és megtüzesíti nyilait. Ímé, álnoksággal vajúdik a gonosz, hamisságot fogan, és hazugságot szül. Gödröt ás és mélyre válja azt, de beleesik a verembe, amit csinált. Forduljon vissza fejére az, amit elkövetett, és szálljon feje tetejére az ő erőszakossága. Dicsérem az Urat az ő igazsága szerint, és éneklek a felséges Úr nevének. Nyolcadik zsoltár. Az éneklőmesternek, a Gittitre, Dávid zsoltára. Mi Urunk, Istenünk, mi felséges a te neved az egész földön, aki az egekre helyezted dicsőségedet. A csecsemők és csecszopók szájával erősítetted meg hatalmadat a te ellenségeid miatt, hogy a gyűlölködőt és bosszú állót elnémítsd. Mikor látom egeidet, a te ujjaidnak munkáját, a holdat és a csillagokat, amelyeket teremtettél, micsoda az ember, mondom, hogy megemlékezel róla, és az embernek fia, hogy gondod van reá. Hiszen kevéssel tetted őt kisebbé az Istennél, és dicsőséggel és tisztességgel megkoronáztad őt. Urrá tetted őt kezeid munkáin, mindent lábai alá vetettél, juhokat és mindenféle barmot, és még a mezőnek vadait is, az ég madarait és a tenger halait, mindent, ami a tenger ösvényei jár. Mi Urunk, Istenünk, mi felséges a te neved az egész földön.
9. Zsoltár. Az éneklőmesternek a Mútlabbén szerint Dávid Zsoltára. Dicsérlek, Uram, teljes szívemmel. Hirdetem minden csodatételedet. Örülök, és örvendezek te benned. Zengedezem, ó magasságos, a te nevedet. Hogy az én ellenségeim meghátráltak, elbuktak, és elvesztek a te orcád előtt. Hogy véghez vitted ítéletemet és ügyemet. Az ítélő székbe ültél, mint igaz bíró. Megdorgáltad a pogányokat, elvesztetted a gonoszt, nevüket mindörökre kitörölted. Az ellenség megszűnt, elpusztult örökre, és a városoknak, amiket feldúltál, még az emlékezetük is elveszett. Az Úr pedig örökké trónol, ítéletre készítette el az ő székét, és ő megítéli a világot igazsággal, törvényt tesz a népeknek méltányosan, és lesz az Úr nyomorultak kővára, kővár a szükség idején. Azért te benned bíznak, akik ismerik a te nevedet, mert nem hagytad el, Uram, akik keresnek téged. Zengjetek az Úrnak, aki Sionban lakik. Hirdessétek a népek között az ő cselekedeteit. Mert számon kéri a kiontott vért, megemlékezik róluk, nem feledkezik el a szegények kiáltásáról. Könyörülj rajtam, Uram! Lásd meg az én nyomorúságomat, amely gyűlölői miatt van, aki felemelsz engem a halál kapuiból. Hogy hirdessen minden dicséretedet Sion leányának kapuiban. Hadd örvendjek a te szabadításodban. Besüllyedtek a pogányok a verembe, amelyet ástak, a hálóban, amelyet elrejtettek, megakadt a lábuk. Megismertetett az Úr, ítéletet hozott, a gonoszt annak kezemunkájával ejtette el. Seolba jutnak a gonoszok, oda minden nép, amely elfeledkezik Istenről. Mert a szegény nem lesz végképpen elfelejtve. A nyomorultak reményesen vészel örökre. Kelj fel, Uram! Ne hatalmasodjék el a halandó! Ítéltessenek meg a pogányok te előtted! Rettensd meg, Uram, őket! Tudják meg a pogányok, hogy halandók ők! Tizedik Zsoltár. Uram, miért állasz távol? Miért rejtőzöl el a szükség idején? A gonosznak kevéssége miatt sanyarog a szegény. Essenek foglyul a cseleknek, amiket koholtak. Mert dicsekszik a gonosz az ő lelkének kívánságával, és a fösvény megveti és szídja az urat. A gonosz az ő haragos kevésségében senkit sem tudakoz. Nincs Isten! Ez minden gondolatja. Szerencsések az ő útjai minden időben, messze vannak tőle ítéleteid, elfújja minden ellenségét, azt mondja szívében, nem rendülök meg soha örökké, mert nem esem bajba. Szája telve átkozódással, csalárdsággal és erőszakossággal, nyelve alatt hamisság és álnokság, az utcák zugaiban lappang, a rejtek helyeken megöli az ártatlant, szemei lesnek az ügyefogyotra, leselkedik a rejtek helyeken, leselkedik, mint az oroszlán az ő barlangjában, hogy elragadja a szegényt. Elragadja a szegényt, mihelyt hálójába foghatja azt. Lenyomja, tiporja, és erejétől elesnek az ügyefogyottak. Azt mondja szívében, elfelejtkezett Isten, elrejtette arcát, nem is látott soha. Kelj fel, Úristen! Emeld fel kezedet! Ne feledkezzél el a szegényekről! Miért szídja Istent a gonosz? Miért mondja szívében, nem keresed rajta? Te látod ezt?
mert te megnézed a hamisságot és a fájdalmat, hogy rávessed kezed. Tereát hagyja magát az ügye fogyott, az árvának is te vagy segedelme. Törd össze a gonosznak karját, és keressed a rosszon az ő gonoszságát, míg már nem találsz. Az Úr, király, mindenha és mindörökké. A pogányok kivesznek az ő földjéről. A szegények kívánságát meghallgatod, ó Uram, megerősített szívüket, füleiddel figyelmezel, hogy ítéletet tégy az árvának és nyomorodottnak, hogy többé már ne rettentsen a földből való ember. 11. Zsoltár. Az éneklőmesternek, Dávidé. Az Úrban bízom. Hogy mondhatjátok az én lelkemnek, fuss a ti hegyetekre, mint a madár? Mert íme, a gonoszok megvonják az íjat, ráillesztették nyilukat az idegre, hogy a sötétségben az igaz szívűekre lövöldözzenek. Mikor a fundamentumok is elrontattak, mit cselekedett az igaz? Az Úr az ő szent templomában, az Úr trónja az egekben, az ő szemei látják, szemöldökei megpróbálják az emberek fiait. Az Úr az igazat megpróbálja, a gonoszt pedig, az álnokság kedvelőjét gyűlöli az ő lelke. Hálókat hullat a gonoszokra, tűz, kénkő és égető szél az ő osztályrészük. Mert az Úr igaz, igazságot szeret, az igazak látják az ő orcáját. Tizenkettedik Zsoltár. Az éneklőmesternek, a Seminitre, Dávid Zsoltára. Segíts, Uram, mert elfogyott a kegyes, mert eltűntek a hívek az emberek fiai közül. Hamisságot szól egyik a másiknak, hízelkedő ajakkal, kettős szívből szólnak. Vágja ki az Úr mind a hízelkedő ajkakat, a nyelvet, amely nagyokat mond, akik ezt mondják. Nyelvünkkel felülkerekedünk, ajkaink velünk vannak, ki lehetne Úr felettünk. A szegények elnyomása miatt, a nyomorultak nyögése miatt legott felkelek, azt mondja az Úr, biztosságba helyezem azt, aki arra vágyik. Az Úr beszédei tiszta beszédek, mint földből való kohóban megolvasztott ezüst hétszer megtisztítva. Te, Uram, tartsd meg őket, őrizd meg őket e nemzetségtől örökké. Körös körül járnak a gonoszok, mihelyt az alávalóság felmagasztaltatik az emberek fiai közt. Tizenharmadik Zsoltár. Az éneklőmesternek, Dávid Zsoltára. Uram, meddig felejtkezel el rólam végképpen? Meddig rejted el orcádat tőlem? Meddig tanakodjam lelkemben, bánkódjam szívemben naponként? Meddig hatalmaskodik az én ellenségem rajtam? Nézz ide! Felej nekem! Uram, Istenem! Világosítsd meg szemeimet, hogy el ne aludjam a halálra. Hogy ne mondja ellenségem, meggyőztem őt. Háborgatóim ne örüljenek, hogy tántorgok. Mert én a te kegyelmedben bíztam. Örüljön a szívem,
a te segítségednek. Hadd énekeljek az Úrnak, hogy jót tett velem. Tizennegyedik Zsoltár. Az éneklőmesternek, Dávidé. Azt mondja a balgatag az ő szívében, nincs Isten. Megromlottak, utálatosságot cselekedtek, nincs, aki jót cselekedjék. Az Úr letekintett a mennyből az emberek fiaira, hogy meglássa, ha van-e értelmes, Istent kereső. Mindnyájan elhajlottak. Egyetemben elromlottak. Nincs, aki jót cselekedjék, nincsen csak egy sem. Nem tudják-e ezt mind a gonosztevők, akik megeszik az én népemet, mintha kenyeret ennének, az Urat pedig segítségül nem hívják. Majd rettegnek rettegéssel, mert Isten az igaz nemzetséggel van. A szegények tanácsát kicsúfoljátok, mert az Úr az ő bizodalma. Vaj, ha eljönne Sionból Izraelnek a szabadítás, mikor az Úr visszahozza népének fogjait, Jákob örül majd, és vigad Izrael. Tizenötödik Zsoltár. Dávid Zsoltára. Uram, kicsoda tartózkodhatik sátorodban? Kicsoda lakozhatik szent hegyeden? Aki tökéletességben jár, igazságot cselekszik, és igazat szól az ő szívében. Nem rágalmaz nyelvével, nem tesz rosszat fele barátjának, és nem szerez gyalázatot rokonainak. A megbélyegzett utálatos az ő szemeiben, de az Urat félőket tiszteli. Aki kárára esküszik, és meg nem változtatja. Pénzét nem adja uzsorára, és nem veszel ajándékot az ártatlan ellen. Aki ezeket cselekszi, nem rendül meg soha örökké. 16. Zsoltár. Dávid Miktámja. Tarts meg engem, Istenem, mert benned bízom. Ezt mondom az Úrnak. Én Uram vagy te. Feletted való jóm nincsen. A szentekben, akik e földön vannak, és a felségesekben, bennük van minden gyönyörűségem. Megsokasodnak fájdalmaik, akik más Isten után sietnek. Nem áldozom meg véres italáldozatjukat, és nem veszem nevüket ajkaimra. Az Úr az én osztályos részem és pohara. Te támogatod az én sorsomat. Az én részem kies helyre esett, nyilván szép örökség jutott nékem. Áldom az Urat, aki tanácsot adott nekem, még éjjel is oktatnak engem az én veséim. Az Úrra néztem szüntelen, mert jobb kezem felől van, meg nem rendülök. Azért örül az én szívem, és örvendez az én lelkem, testem is biztosságban lakozik. Mert nem hagyod lelkemet a Seolban, nem engeded, hogy a te szented rothadást lásson. Te tanítasz engem az élet ösvényére. Teljes öröm van te nálad. A te jobbodon gyönyörűségek vannak örökké. 17. Zsoltár. Dávid imádsága. Hallgasd meg, Uram, az igazságot. Vedd észre könyörgésemet. Figyelmezzél imádságomra,
mely nem jő csalárt ajakról. A te orcádtól jöjjön ki ítéletem, a te szemeid hadd lássanak igazat. Megpróbáltad az én szívemet, meglátogattál éjjel, próbáltál engem, nem találtál semmi rosszat, hatán gondoltam is, nem jött ki a számon. Az emberek cselekedeteinél a te ajkad igéjével vigyáztam az erőszakosnak ösvényeire. Ragaszkodtak lépteim a te ösvényeidhez, nem ingadoztak lábaim. Hívtalak én, mert te felelhetsz nekem, Istenem. Hajtsd hozzám füledet, hallgasd meg az én beszédemet. Mutasd meg csodálatosan a te kegyelmedet, aki megszabadítod jobboddal a te benned bízókat a támadóktól. Tarts meg engemet, mint szemed fényét, szárnyaid árnyékába rejts el engemet. A gonoszok elől, akik pusztítanak engem, ellenségeim elől, akik lelkendezve vesznek engem körül. Megkövéredett szívüket elzárták, szájukkal kevélyen szólanak. Körülvettek most minket mentünkben, szemeiket ránk szegzik, hogy földre terítsenek. Hasonlók az oroszlánhoz, amely zsákmányra szomjaz, és a rejtek helyen ülő oroszlán kölyökhöz. Kelj fel, ó Uram! Szállj vele szembe, terítsd le őt, szabadíts meg lelkemet a gonosztól fegyvereddel, az emberektől, ó Uram! Kezeddel a világ embereitől. Az ő osztály részük az életben van. Megtöltötted hasukat javaiddal, bővölködnek fiakkal, ami ők pedig marad, gyermekeikre hagyják. Én igazságban nézem a te orcádat, megelégszem a te ábrázatoddal, midőn fölserkenek. XVIII. Zsoltár. Az éneklőmesternek, az Úr szolgájától, Dávidtól, aki az Úrhoz ezének szavait azon a napon mondotta, amelyen az Úr megszabadította őt minden ellenségének kezéből és a Saul kezéből. És mondta: Szeretlek, Uram, én erősségem. Az Úr az én kősziklám, váram és szabadítom, az én Istenem, az én kősziklám, ő benne bízom, az én pajzsom, üdvösségem szarva, menedékem. Az Úrhoz kiáltok, aki dicséretre méltó, és megszabadulok ellenségeimtől. Halál kötelei vettek körül, és az istentelenség árjai rettentettek engem. A Seol kötelei vettek körül, a halál tőrei fogtak meg engem. Szükségemben az Urat hívtam, és az én Istenemhez kiáltottam. Szavamat meghallá templomából, és kiáltásom eljutott füleibe. Megindult, megrendült a föld, s a hegyek fundamentumai inogtak, és megindultak, mert haragra gyúlt. Füst szállt fel orrából és szájából emésztő tűz, izzó szín gerjedt belőle, lehajtotta az eget és leszállt, és homály volt lábai alatt. Kérubon haladt és röpült, és a szelek szárnyain suhant, a sötétséget tette rejtek helyévé, sátora körülötte a sötét felhők és sűrű fellegek. Az előtte levő fényességből felhőin jégeső tört át, és eleven szén, és dörgött az Úr a mennyekben, és a magasságos zengett, és jégeső hult, és eleven szén. És kibocsátá nyilait, és elszélezté azokat, villámokat szórt, és megháborította azokat, és meglátszottak a vizek medrei, és megmutatkoztak a világ fundamentumai. A te feddésedtől, Uram, a te orrod leheletének fúvásától. Lenyúlt a magasból, és felvett engem. Kivont engem nagy vizekből,
megszabadított engem az én erős ellenségemtől, s az én gyűlölőimtől, akik hatalmasabbak voltak nálamnál. Rám jöttek a veszedelmem napján, de az Úr volt az én támaszom, és kivitt engem tágas helyre, kiragadt engem, mert kedvét leli bennem. Az Úr megfizetett nékem igazságom szerint, kezeimnek tisztasága szerint fizetett meg nékem, mert megőriztem az Úrnak útjait, és gonoszul nem távoztam el az én Istenemtől. Mert minden ítélete előttem, és rendeléseit nem hánytam el magamtól, és tökéletes voltam előtte, őrizkedtem az én vétkemtől. És megfizetett nekem az Úr az én igazságom szerint, kezeim tisztasága szerint, ami szemei előtt van. Az irgalmashoz irgalmas vagy, a tökéleteshez tökéletes vagy, a tisztával tiszta vagy, s a visszáshoz visszás vagy. Mert te megtartod a nyomorult népet, és a kevés szemeket megalázod. Mert te gyújtod meg az én szövét nekemet. Az Úr az én Istenem, megvilágosítja az én sötétségemet. Mert te általad táboron is átfutok, és az én Istenem által kőfalon is átugrom. Az Istennek útja tökéletes, az Úrnak beszéde tiszta. Pajzsuk ő mindazoknak, akik bíznak benne. Mert kicsoda Isten az Úron kívül, és kicsoda kőszikla a mi Istenünkön kívül. Az Isten, aki felövez engem erővel, és tökéletessé teszi utamat. Olyanná teszi lábamat, mint a szarvasé, és az én magas helyeimre állít engem. Ő tanítja kezemet a harcra, karjai meghajlítják az érc íjat. És adtad nékem a te üdvösségednek pajzsát, és a te jobbod megszilárdított engem, és a te jóvoltod felmagasztalt engem. Kiszélesítetted lépésemet alattam, és nem tántorogtak lábai. Üldözöm ellenségeimet, és elérem őket, és nem térek vissza, míg meg nem semmisültek. Összetöröm őket, hogy fel sem kelhetnek, lábaim alá hullanak. Mert te övesztél fel engem erővel a harcra, alám görbezted az ellenem felkelőket, és megadtad, hogy ellenségeim meghátráltak, és az én gyűlölőimet elpusztíthattam. Kiáltottak, de nem volt szabadító az Úrhoz, és nem felelt nékik. És apróra törtem őket, amilyen a szél elé való por, és megtapottam őket, mint utca sarát. Megmentettél engem a nép pártoskodásaitól, nemzetek fejévé tettél engem. Oly nép szolgál nékem, amelyet nem ismertem. Amint hall a fülük, engedelmeskednek, és idegenek is hízelegnek nékem. Az idegenek elepedtek, és reszketve jönnek elő zárt helyeikből. Él az Úr, és áldott az én kősziklám. Magasztaltassék hát az én idvességemnek Istene, az Isten, aki bosszút áll értem, és népeket hajlít alám, aki megment engem ellenségeimtől, még az ellenem felkelők fölött is felmagasztalsz engem. Az erőszakos embertől megszabadítasz engem. Azért dicsérlek téged, Uram, a nemzetek között, és éneket zengek a te nevednek. Nagy segítséget ád az ő királyának, és irgalmasságot cselekszik az ő felkentjével, Dáviddal és az ő magvával mindörökké. 19. Zsoltár. Az éneklőmesternek, Dávid zsoltára. Az egek beszélik Isten dicsőségét, és kezeinek munkáját hirdeti az égboltozat. Nap napnak mond beszédet, éj éjnek ad jelentést. Nem olyan szó, sem olyan beszéd, amelynek hangja nem hallható. Szózatuk kihat az egész földre, és a világ végére az ő mondásuk, a napnak csinált bennük sátort. Olyan ez, mint egy vőlegény, aki az ő ágyas házából jön ki,
Örvend, mint egy hős, hogy futhatja a pályát. Kijövetele az ég egyik szélétől, s forgása a másik széléig, és nincs semmi, ami elrejtőzhetnék hevétől. Az Úrnak törvénye tökéletes. Megeleveníti a lelket. Az Úrnak bizonyság tétele biztos. Bölcsé teszi az együgyűt. Az Úrnak rendelései helyesek, megvidámítják a szívet. Az Úrnak parancsolata világos, megvilágosítja a szemeket. Az Úrnak félelme tiszta, megáll mindörökké. Az Úrnak ítéletei változhatatlanok, és mindenestől fogva igazságosak, kívánatosabbak az aranynál, még a sok színaranynál is, és édesebbek a méznél, még a színméznél is. Szolgádat is intik azok. Aki megtartja azokat, nagy jutalma van. Kiveheti észre a tévedéseket. Titkos bűnöktől tisztíts meg engemet. Tartsd távol a te szolgádat a szándékosoktól, ne uralkodjanak rajtam. Akkor ártatlan leszek, és tiszta leszek sok vétektől. Legyenek kedvedre valók szájam mondásai, és az én szívem gondolatai előtted legyenek. Ó, Uram! Kősziklám és megváltó! Huszadik Zsoltár. Az éneklőmesternek Dávid Zsoltára. Hallgasson meg téged az Úr a szükség idején. Oltalmazzon meg téged a Jákob istenének neve. Küldjön néked segítséget a szent helyről, és a Sionból támogasson téged. Emlékezzék meg minden ételáldozatodról, és égő áldozataidat találja kövéreknek. Cselekedjék veled szíved szerint, és teljesítse minden szándékodat. Hogy örvendhessünk a te szabadulásodban, és a mi Istenünk nevében zászlót lobogtassunk, teljesítse az Úr minden kérésedet. Most tudom, hogy az Úr megsegíti felkentjét, meghallgatja őt szent egeiből, jobbjának segítő erejével. Ezek szekerekben, amazok lovakban bíznak, mi pedig az Úrnak, a mi Istenünknek nevéről emlékezünk meg. Azok meghanyatlanak és elesnek, mi pedig felkelünk és megállunk. Uram, segítsd meg a királyt! Hallgasson meg minket, mikor kiáltunk hozzá! XXI. Zsoltár. Az éneklőmesternek Dávid Zsoltára. Uram, a te erősségedben örül a király, és a te segítségedben felette örvendez. Szívének kívánságát megadtad néki, és ajkainak kérését nem tagadtad meg. Sőt, eléje vitted javaidnak áldásait, színarany koronát tettél fejére. Életet kért tőled, adtál néki hosszú időt, örökké valót és végtelent. Nagy az ő dicsősége a te segítséged által, fényt és méltóságot adtál reája. Sőt, áldássá tetted őt örökké, megvidámítottad őt színed örömével. Bizony, a király bízik az Úrban, és nem inog meg, mert vele a magasságosnak kegyelme. Megtalálja kezed minden ellenségedet, jobbod megtalálja gyűlölőidet. Tüzes kemencévé teszed őket megjelenésed idején, az Úr az ő haragjában elnyeli őket, és tűz emészti meg őket. Gyümölcsüket kiveszted a földről, és magvukat az emberek fiai közül. Mert gonoszságot terveztek ellened, csalárdságot gondoltak, de nem vihetik ki.
mert meghátráltatod őket, ívet húrjait arcuknak feszíted. Emelkedjél fel, Uram, a te erőddel! Hadd énekeljünk! Hadd zengedezzük hatalmadat! Huszonkettedik Zsoltár. Az éneklőmesternek az aljelet hasakhar szerint Dávid Zsoltára. Én Istenem! Én Istenem! Miért hagytál el engemet? Távol van megtartásomtól jajgatásomnak szava. Én Istenem! Kiáltok nappal, de nem hallgatsz meg. Éjjel is, és nincs nyugodalmam. Pedig te szent vagy, aki Izrael dicséretei között lakozol. Benned bíztak atyáink, bíztak, és te megszabadítottad őket. Hozzád kiáltottak, és megmenekültek. Benned bíztak, és nem szégyenültek meg. De én féreg vagyok, s nem férfiú. Embereknek csúfja és a nép utálata. Akik engem látnak, mind csúfolkodnak rajtam. Félrehúzzák ajkaikat és hajtogatják fejüket. Az Úrra bízta magát! Mentse meg őt! Szabadítsa meg őt, hiszen gyönyörködött benne! Mert te hoztál ki engem az anyám méhéből, és bíztattál engem anyámnak emlőin. Születésem óta a te gondod voltam, anyám méhétől fogva te voltál, Istenem. Ne légy messze tőlem! Mert közel a nyomorúság, és nincs, aki segítsen. Túlkok sokasága kerített be engem. Körülfogtak engem básán bikái. Feltátották rám szájukat, mint a ragadozó és ordító oroszlán, mint a víz. Úgy kiöntettem. Csontjai mind széthullottak. Szívem olyan lett, mint a viasz. Megolvadt belső részeim között. Erőm kiszáradt, mint cserép. Nyelvem ínyemhez tapadt. És a halál porába fektetsz engemet. Mert ebek vettek körül engem. A gonoszok serege körülfogott. Átjukasztották kezeimet és lábaimat, megszámlálhatnám minden csontomat. Ők pedig csak néznek, s bámulnak rám. Megosztoznak ruháimon, és köntösömre sorsot vetnek. De te, Uram, ne légy messze tőlem! Én erősségem! Siess segítségemre! Szabadíts meg lelkemet a kartól, s az én egyetlenemet a kutyák körmeitől! Ments meg engem az oroszlán torkából, és a bivajok szarvai közül! Hallgass meg engem! Hadd hirdessem nevedet atyám fiainak, és dicsérjelek téged a gyülekezetben! Ti, akik félitek az Urat, dicsérjétek őt! Jákob minden ivadékai, dicsőítsétek őt, és féljétek őt, Izrael minden magzata! Mert nem veti meg, és nem utálja meg a szegény nyomorúságát, és nem rejti el az ő orcáját előle, és mikor kiált hozzá, meghallgatja. Felőled lesz dicséretem a nagy gyülekezetben, az én fogadásaimat megadom azok előtt, akik félik őt. Esznek a nyomorultak, és megelégesznek. Dicsérik az Urat, akik őt keresik. Éljen szívetek örökké. Megemlékeznek és megtérnek az Úrhoz a föld minden határai, és leborul előtted a pogányok minden nemzetsége, mert az Úré a királyi hatalom. Uralkodik a pogányokon is. Esznek, és leborulnak a föld gazdagai mind. Ő előtte hajtanak térdet, akik a porba hullanak, és aki életben nem tarthatja lelkét. Őt szolgálják a fiak, az Úrról beszélnek az utódoknak. Eljönnek, s hirdetik az ő igazságát az ő utánuk való népnek, hogy ezt cselekedte. Huszonharmadik Zsoltár. Dávid Zsoltára. Az Úr az én pásztorom. Nem szűkölködöm.
füves legelőkön nyugtat engem, és csendes vizekhez terelget engem. Lelkemet megvidámítja, az igazság ösvényeim vezet engem az ő nevéért. Még ha a halál árnyékának völgyében járok is, nem félek a gonosztól, mert te velem vagy. A te vessződ és botod, azok vígasztalnak engem. Asztal terítesz nékem az én ellenségeim előtt, elárasztott fejem olajjal, csordultig van a poharam. Bizonyára jóságod és kegyelmet követnek engem életem minden napján, és az Úr házában lakozom hosszú ideig. XXIV. Zsoltár. Dávid zsoltára. Az Úré a föld, s annak teljessége, a föld kereksége, s annak lakosai. Mert ő alapította azt a tengereken, és a folyókon megerősítette. Kicsoda megy fel az Úr hegyére, és kicsoda áll meg az ő szent helyén. Az ártatlan kezű és tiszta szívű, aki nem adja lelkét hiába valóságra, és nem esküszik meg csalárdságra. Áldást nyer az Úrtól, és igazságot az üdvösség Istenétől. Ilyen az őt keresők nemzetsége, a Jákob nemzetsége, akik a te orcádat keresik. Ti kapuk, emeljétek fel fejeiteket, és emelkedjetek fel ti örökkévaló ajtók, hadd menjen be a dicsőség királya. Kicsoda ez a dicsőség királya? Az erős és hatalmas Úr, az erős, hadakozó Úr. Ti kapuk, emeljétek fel fejeiteket, és emelkedjetek fel, örökkévaló ajtók, hadd menjen be a dicsőség királya. Kicsoda ez a dicsőség királya? A seregek ura. Ő a dicsőség királya. XXV. Zsoltár. Dávidé. Hozzád emelem, Uram, lelkemet. Istenem, benned bízom. Ne szégyenüljek meg, ne örüljenek rajtam ellenségeim. Senki se szégyenüljön meg, aki téged vár. Szégyenüljenek meg, akik ok nélkül elpártolnak tőled. Útjaidat, Uram, ismertesd meg velem. Ösvényeidre taníts meg engem. Vezess engem a te igazságodban, és taníts engem, mert te vagy az én szabadító Istenem. Minden nap várlak téged. Emlékezzél meg, Uram, irgalmasságodról és kegyelmedről, mert azok öröktől fogva vannak. Ifjúságomnak vétkeiről és bűneimről ne emlékezzél meg. Kegyelmed szerint emlékezzél meg rólam a te jó voltodért, Uram. Jó és igaz az Úr, azért útba igazítja a vétkezőket, igazságban járatja az alázatosokat, és az ő útjára tanítja meg az alázatosokat. Az Úrnak minden útja kegyelem és hűség azoknak, akik szövetségét és bizonyságait megtartják. A te nevedért, Uram, bocsásd meg bűnömet, mert sok az. Kicsoda az, aki féli az Urat, megmutatja annak az utat, amelyet válasszon. Annak lelke megmarad a jóban, és magzatja örökli a földet. Az Úr bizodalmas az őt félőkhöz, és szövetségével oktatja őket. Szemeim mindenha az Úrra néznek, mert ő húzza ki a törből lábamat.
Tekints reám, és könyörülj rajtam, mert árva és szegény vagyok. Eláradtak szívemnek szorongásai. Nyomorúságaimból szabadíts meg engem. Lásd meg szegénységemet és gyötrelmemet. Bocsásd meg minden bűnömet. Lásd meg ellenségeimet, mert megsokasodtak és gyilkos gyűlölséggel gyűlölnek engem. Őrizd meg lelkemet és szabadíts meg engem. Ne szégyenüljek meg, hogy benned bíztam. Ártatlanság és becsület védelmezzenek meg engem, mert téged várlak. Mentsd ki, Isten, Izraelt minden bajából. Huszonhatodik Zsoltár. Dávidé. Ítélj meg engem, Uram, mert én ártatlanságban éltem, és az Úrban bíztam ingadozás nélkül. Próbálj meg, Uram, és kísérts meg, és vizsgáld meg veséimet és szívemet. Mert kegyelmed szemem előtt van, és hűségedben járok kelek. Nem ültem együtt hivalkodókkal, és alattomosokkal nem barátkoztam. Gyűlölöm a rosszak társaságát, és a gonoszokkal együtt nem ülök. Ártatlanságban mosom kezemet, és oltárodat gyakorlom, Uram, hogy hallató szóval dicsérjelek téged, és elbeszéljem minden csodatettedet. Uram, szeretem a te házadban való lakozást, és a te dicsőséged hajlékának helyét. Ne sorozd a bűnösökkel együvé lelkemet, sem életemet a vérszopókkal együvé, akiknek kezében vétek van, és jobbjuk telve vesztegetéssel. Én pedig ártatlanságban élek. Ments meg, és könyörülj rajtam. Lábam megáll igazsággal. Áldom az Urat a gyülekezetekben. 27. Zsoltár. A Dávidé. Az Úr az én világosságom és üdvösségem. Kitől féljek? Az Úr az én életemnek erőssége. Kitől remegjek? Ha a gonoszok jönnek ellenem, hogy testemet egyék, szorongatóim és elleneim, ők botlanak meg és hullanak el. Ha a tábor fog körül, nem fél szívem. Habár hadd támad reám, mégis ő benne bízom én. Egyet kérek az Úrtól, azért esedezem, hogy lakhassam az Úrházában életemnek minden idejében, hogy nézhessem az Úrnak szépségét, és gyönyörködhessem az ő templomában. Bizony, elrejt engem az ő hajlékába a veszedelem napján, eltakar engem sátrának rejtekében, sziklára emel fel engem. Most is felül emeli fejemet ellenségeimen, akik körültem vannak, és én az ő sátorában örömáldozatokkal áldozom, énekelek és zengedezek az Úrnak. Halld meg, Uram, hangomat, hívlak. Irgalmazz nékem és hallgass meg engem. Helyetted mondja a szívem, az én orcámat keressétek, a te orcádat keresem, ó Uram. Ne rejtsd el orcádat előlem, ne utasítsd el szolgádat haraggal, te voltál segítőm. Ne taszíts el, és ne hagyj el engem üdvösségemnek, Istene. Ha atyám és anyám elhagynának is, az Úr magához vesz engem. Taníts meg engem a te utadra, ó Uram! Vezérelj engem egyenes ösvényen az én üldözőim miatt. Ne adj át engem szorongatóim kívánságának, mert hamis tanúk támadnak ellenem, és erőszakot lihegnek. Bizony hiszem, hogy meglátom az Úr jóságát az élőknek földjén. Várjad az Urat! Légy erős!
bátorodjék szíved, és várjad az Urat. XXVIII. Zsoltár. Dávidé. Hozzád kiáltok, Uram! Én szírtem! Ne fordulj el szótanul tőlem, hogy ne legyek, ha néma maradnál, a sírba szállókhoz hasonló. Halld meg esedezéseimnek szavát, mikor kiáltok hozzád, és mikor felemelem kezeimet a te szentséged lakhelye felé. Ne számlálj engem a hitetlenek és gonosztevők közé, akik békességgel szólnak fele barátaikhoz, pedig gonoszság van szívükben. Fizess meg nékik az ő cselekedeteik és igyekezetük rosszasága szerint. Kezük munkája szerint fizess meg nékik. Add meg nékik jutalmukat. Mivel hogy nem figyelnek az Úr cselekedeteire és kezének munkáira, lerontja őket és föl nem építi őket. Áldott az Úr, hogy meghallgatta esedezéseimnek szavát. Az Úr az én erőm és pajzsom, ő benne bízott szívem, és megsegítettem. Örvend szívem és énekemmel dicsérem őt. Az Úr az ő népének ereje, és az ő fölkentjének megtartó erőssége. Tartsd meg a te népedet, és áld meg a te örökségedet. Legeltesd, és magasztald fel őket mindörökké.
29. Zsoltár Dávid Zsoltára. Adjatok az Úrnak, ti fejedelmeknek fiai! Adjatok az Úrnak tiszteletet és dicséretet! Adjátok az Úrnak neve tiszteletét! Imádjátok az Urat szent ékességben! Az Úr szava zeng a vizek fölött, a dicsőség Istene mennydörög, az Úr ott van a nagy vizek felett. Az Úr szava erős, az Úr szava fenséges, az Úr szava cédrusokat tördel, összetöri az Úr a Libánon cédrusait is, és ugrándoztatja azokat, mint a borjút, a Libánont és a Szírjont, mint a bivaj fiat. Az Úr szava tűzlángokat szór. Az Úr szava megrengeti a pusztát, megrengeti az Úr Kádesnek pusztáját. Az Úr szava megborjasztja a nőstény szarvasokat, lehántja az erdőket, és az ő hajlékában mindene azt mondja, dicső. Az Úr trónolt az özönvíz felett, így trónol az Úr, mint király, mindörökké. Az Úr ad erőt népének, az Úr megáldja népét békességgel. Harmincadik Zsoltár Dávid Zsoltára, templom szentelési ének. Magasztallak, Uram, hogy felemeltél engem, és nem engedted, hogy ellenségeim örüljenek rajtam. Uram, Istenem, hozzád kiáltottam, és te meggyógyítottál engem. Uram, felhoztad a Seolból az én lelkemet, fölélesztettél a sírba szállók közül. Zengedezzetek az Úrnak, ti hívei, dicsőítsétek szent emlékezetét, mert csak pillanatig tart haragja, de élethossziglan jó akarata. Este bánat száll be hozzánk, reggelre öröm. Azt mondtam azért én jó állapotomban, nem rendülhetek meg soha. Uram, jó kedvedből erősséget állítottál föl hegyemre, de elrejtéd orcádat és megroskadtam. Hozzád kiáltok, Uram! Az én Uramnak irgalmáért könyörgök. Mit használ vérem, ha sírba szállok? Dicsér-e téged a por? Hirdeti-e igazságodat? Hallgass meg, Uram! Könyörülj rajtam! Uram, légy segítségem! Síralmamat vígságra fordítottad, leoldoztad gyászruhámat, körülöveztél örömmel. Hogy zengjen néked, és el ne hallgasson felőled a dicséret, Uram, én Istenem, örökké dicsőítlek téged. Harmincegyedik Zsoltár Az éneklőmesternek Dávid Zsoltára. Te benned bíztam, Uram! Ne szégyenüljek meg soha! Igazságoddal szabadíts meg engem! Hajtsd hozzám füledet! Hamar szabadíts meg! Légy nékem erős kőszálam, erődített házam, hogy megtarts engem. Mert kősziklám és védőváram vagy te. Vezess hát engem a te nevedért, és vezérelj engemet. Ments ki engem a hálóból, amelyet titkon vetettek nékem, hiszen te vagy az én erősségem. Kezedre bízom lelkemet. Te váltasz meg engemet, ó Uram, hűséges Isten. Gyűlölöm a hazug hiúságok híveit, és az Úrban bízom én.
Hadd vigadjak és örüljek a te kegyelmednek, amiért meglátod nyomorúságomat és megismered a háborúságokban lelkemet. És nem rekesztesz be engem ellenség kezébe, sőt, tágas térre állatod lábaimat. Könyörülj rajtam, uram, mert szorongattatom. Elsenyved a búbánat miatt szemem, lelkem, testem, mert bánatban enyészik életem, és sóhajtásban múlnak éveim. Bűnöm miatt roskadoz erőm, és kiasznak csontjaim. Temérdek üldözőm miatt csúfságá lettem, kivált szomszédaimmé, és ismerőseimnek félelmévé, akik az utcán látnak, elfutnak tőlem. Töröltettem akár a halott az emlékezetből, olyanná lettem, mint az elroshat edény, mert hallottam sokak rágalmát, iszonyatosságot mindenfelől, amint együtt tanácskoztak ellenem, és tervezték, hogy elrabolják lelkemet. De én benned bízom, uram! Azt mondom, te vagy Istenem! Életem ideje kezedben van. Szabadíts meg ellenségeim kezéből és üldözőimtől. Világosítsd meg orcádat a te szolgádon. Tarts meg engem jóvoltodból, uram! Ne szégyenüljek meg, mivel hogy hívlak téged. A gonoszok szégyenüljenek meg és pusztuljanak a Seolba. A hazug ajkak némuljanak el, amelyek vakmerően szólnak az igaz ellen, kevésséggel és megvetéssel. Mégy bőséges a te jóságod, amelyet fenntartasz a téged félőknek, és megbizonyítasz a te benned bízókon az emberek fiai előtt. Elrejted őket a te orcádnak rejtekében az emberek zendülései elől. Sátorban őrzöd őket a perpatvarkodó nyelvektől. Áldott az Úr, hogy csodálatossá tette kegyelmét rajta, mint egy megerősített városon. Én ugyan azt gondoltam ilyettemben, elvettettem szemeid elől, de mégis meghallgattad esedezéseimnek szavát, mikor kiáltottam hozzád. Szeressétek az Urat, minti ő kedveltjei. A híveket megőrzi az Úr, és bőven megfizet a kevélyen cselekvőknek. Legyetek erősek, és bátorodjék a ti szívetek minnyájan, akik várjátok az Urat. Harminckettedik Zsoltár. Dávid tanítása. Boldog az, akinek hamissága megbocsáttatott, vétke elfedeztetett. Boldog ember az, akinek az Úr bűnt nem tulajdonít, és lelkében csalárdság nincsen. Míg elhallgatám, megavultak csontjaim a napestig való jajgatás miatt. Míg éjjel-nappal rám nehezedék kezed, életerőm ellankadt, mint egy a nyár hevében. Vétkemet bevallám néked, bűnömet el nem fedeztem, azt mondtam, bevallom hamisságomat az Úrnak, és te elvetted rólam bűneimnek terhét. Azért hozzád fohászkodjék minden kegyes, alkalmas időben. Bár a nagy vizek áradnának, nem juthatnak azok el ő hozzá. Te vagy oltalmam, te mentesz meg veszedelemtől, védj körül engem a szabadulás örömével. Bölcsé teszlek, és megtanítalak téged az útra, amelyen járj. Szemeimmel tanácsollak téged. Ne legyetek oktalanok, mint a ló, mint az összfér, amelyeknek kantárral és zabolával kell szorítani az állát, mert nem közelít hozzád. Sok bánata van a gonosznak, de aki bízik az Úrban, kegyelemmel veszi azt körül. Örüljetek az Úrban, vigadozzatok ti igazak, örvendezzetek mindnyájan, ti egyenes lelkűek.
33. Zsoltár. Örvendezzetek, ti igazak az Úrban! A hívekhez illik a dicséret. Dicsérjétek az Urat citerával, 10 húrú hárfával, zengjetek néki. Énekeljetek néki új éneket, lantoljatok lelkesen, harsogón. Mert az Úr szava igaz, és minden cselekedete hűséges. Szereti az igazságot és törvényt, az Úr kegyelmével telve a föld. Az Úr szavára lettek az egek, és szájának lehelletére minden seregük. Összegyűjti a tengervizeit, mint egy tömlőbe, tárházakba rakja a hullámokat. Féljen az Úrtól mind az egész föld, rettegjen tőle minden földi lakó. Mert ő szólt, és meglett, ő parancsolt, és előállott. Az Úr elforgatja a nemzetek tanácsát, meghiúsítja a népek gondolatait, az Úr tanácsa megáll mindörökké, szívének gondolatai nemzedékről nemzedékre. Boldog nép az, amelynek Istene az Úr, az a nép, amelyet örökségül választott magának. Az égből letekint az Úr, látja az emberek minden fiát. Székhelyéről lenéz a föld minden lakosára. Ő alkotta mindnyájuk szívét, és jól tudja minden tettüket. Nem szabadul meg a király nagy sereggel, a hős sem menekül meg nagy erejével. Megcsal a ló a szabadításban, nagy erejével sem ment meg. Ám de az Úr szemmel tartja az őt félőket, az ő kegyelmében bízókat, hogy kimentse lelküket a halálból, és az éhségben is eltartsa őket. Lelkünk az Urat várja, segítségünk és pajzsunk ő. Csak ő benne vigad a mi szívünk, csak az ő szent nevében bízunk. Legyen, Uram, a te kegyelmed rajtunk, amiképpen bíztunk te benned. Harmincnegyedik Zsoltár. Dávidé, mikor elváltoztatta értelmét Abimélek előtt, és mikor az elűzte őt, és elment. Áldom az Urat minden időben. Dicsérete mindig ajkamon van. Dicsekedik lelkem az Úrban, s hallják ezt a szegények, és örülnek. Dicsőítsétek velem az Urat, és magasztaljuk együtt az ő nevét. Megkerestem az Urat, és meghallgatott engem, és minden félelmemből kimentett engem. Akik őre néznek, azok felvidulnak, és arcuk meg nem pirul. Ez a szegény kiáltott, és az Úr meghallgatta, és minden bajából kimentette őt. Az Úr angyala tábort jár az őt félők körül, és kiszabadítja őket. Érezzétek, és lássátok meg, hogy jó az Úr. Boldog az az ember, aki ő benne bízik. Féljétek az Urat, ti szentjei, mert akik őt félik, nincs fogyatkozásuk. Az oroszlánok szűkölködnek, éheznek, de akik az Urat keresik, semmi jót sem nélkülöznek. Jöjjetek, fiaim, hallgassatok reám, megtanítalak titeket az Úr félelmére. Ki az az ember, akinek tetszik az élet, és szeret napokat, hogy jót láthasson? Tartóztasd meg nyelvedet a gonosztól, és ajkadat a csalárd beszédtől. Kerüld a rosszat, és cselekedjél jót. Keresd a békességet, és kövesd azt. Az Úr szemei az igazakon vannak, és az ő fülei azoknak kiáltásán. Az Úr orcája pedig a gonosztevőkön van, hogy kiírtsa emlékezetüket a földről. Ha igazak kiáltanak, az Úr meghallgatja, és minden bajukból kimenti őket. Közel van az Úr a megtört szívekhez, és megsegíti a sebhet lelkeket.
Sok baja van az igaznak, de valamennyiből kimenti az Úr. Megőrzi minden csontját. Egy sem töretik meg azokból. A gonoszt gonoszság öli meg, és meglakolnak, akik gyűlölik az igazat. Az Úr kimenti az ő szolgái lelkét, és senki meg nem lakol, aki ő benne bízik. 35. Zsoltár. Dávidé. Perelj, Uram, a velem perlőkkel, harcolj a velem harcolókkal. Ragadj pajzst és vértet, és kelj föl segítségemre. Szegezd dárdát, és rekezd el üldözőim útját. Mondd lelkemnek, én vagyok segítséged. Szégyen, gyalázat érje azokat, akik lelkemet keresik. Vettessenek hátra és piruljanak, akik vesztemet koholják. Legyenek olyanok, mint a polyva a szél előtt, az Úrnak angyala verdesse őket. Legyen útjuk sötét, csuszamlós, s az Úrnak angyala kergesse őket. Mert ok nélkül vetették elém titkon vont hálójukat, és ok nélkül ástak vermet az én lelkemnek. Érje őt romlás váratlanul, fogja meg hálója, amelyet kivetett, essék belé a veszedelembe. Az én lelkem pedig vigad majd az Úrban, örvendezve szabadításában. Minden tetemem ezt mondja majd, kicsoda olyan, mint te, Uram, aki megszabadítod a nyomorultat a nála erősebbtől, a szegényt és szűkölködőt az ő megrablójától. Erőszakos tanuk állnak elő, azt kérdezik tőlem, amiről nem tudok. Jóért rosszal fizetnek meg nékem, megrabolják lelkemet. Pedig én az ő betegségükben gyászba öltöztem, bőjtel gyötörtem lelkemet, imádságom keblemre vissza-vissza szállt. Mintha barátom, testvérem volna, úgy jártam, keltem érte. Mintha anyámat siratnám, úgy jártam bútól meghajolva. Ők pedig örültek az én bukásomon, és összegyűltek ellenem a rágalmazók, tudtom nélkül gyaláztak, és nem nyugodtak. Ingyen élők léha csúfkodásai közt fogaikat vicsorgatva rám. Ó, Uram, meddig nézed? Szabadítsd meg lelkemet tombolásaiktól, az oroszlán kölyköktől az én egyetlenemet. Dicsérlek a nagy gyülekezetben, az erős nép között magasztallak téged. Ne örüljenek rajtam az én hazug ellenségeim, méltatlan gyűlölőim se hunyorgassanak rám. Mert nem beszélnek békességet, hanem akik békességesek a földön, azok ellen álnok dolgokat koholnak. Föltátották rám szájukat, azt mondták, ha-ha, ha-ha, látta a szemünk. Láttad, ó Uram, ne hallgass, ó Uram, ne légy távol tőlem. Serkenj föl, ébredj ítéletemre, ó Uram, Istenem, az én ügyemért. Ítélj meg engem a te igazságod szerint, ó Uram, Istenem, hogy ne örüljenek rajtam. Ne mondhassák szívükben, örülj mi lelkünk, ne mondhassák, elnyeltük őt. Szégyenüljenek meg, piruljanak együttesen, akik bajomnak örülnek. Szégyen és gyalázat borítsa be őket, akik felfuvalkodtak ellenem. Vigadjanak és örüljenek, akik kívánják az én igazságomat. Hadd mondják mindenkor, nagy az Úr, aki kívánja az ő szolgájának békességét. Az én nyelvem pedig hirdetni fogja a te igazságodat, a te dicsőségedet minden napon. Harminchatodik Zsoltár. Az éneklőmesternek, az Úr szolgájáé, Dávidé. A gonosznak hamissága felől így gondolkozom szívemben, nincs ő előtte Isten félelem. Mert hízeleg néki önmagának, ha bűnét elkövetheti, ha gyűlölködhetik.
Szájának beszéde hiába valóság és hamisság. Megszűnt bölcs lenni és jót cselekedni. Hiába valóságot gondol ágyában, nem a jó útra áll, és nem veti meg a rosszat. Uram, az égig ér a te kegyelmességed, a te hűséged a felhőkig. Igazságod, mint Isten hegyei, ítéleteid, mint a nagy mélységek, az embert és barmot te tartod meg, Uram. Ó Isten, milyen drága a te kegyelmességed! Az embernek fiai a te szárnyaidnak árnyékába menekülnek. Dúslakodnak, házadnak bőséges javaiban. Megitatod őket gyönyörűségeid folyóvizéből. Mert nálad van az életnek forrása. A te világosságod által látunk világosságot. Terjeszt ki kegyelmességedet a te ismerőidre, és igazságodat az igaz szívűekre. Ne támadjon engem a kevének lába, és ne üldözzön engem a gonosznak keze. Hullnak már a gonosztevők. Eltaszítatnak, és nem állhatnak fel. 37. Zsoltár. Dávidé. Ne bosszankodjál az elvetemültekre, ne irigykedjél a gonosz tevőkre. Mert hirtelen levágattatnak, mint a fű, és mint a gyönge növény elfonnyadnak. Bízzál az Úrban, és jót cselekedjél. E földön lakozzál, és hűséggel élj. Gyönyörködjél az Úrban, és megadja néked szíved kéréseit. Hagyjad az Úrra a te utadat, és bízzál benne, majd ő teljesíti. Felhozza a te igazságodat, mint a világosságot, és a te jogodat, miként a delet. Csillapodjál le az Úrban, és várjad őt, ne bosszankodjál arra, akinek útja szerencsés, se arra, aki álnok tanácsokat követ. Szűnj meg a haragtól, hagyd el heveskedésedet. Ne bosszankodjál, csak rosszra vinne. Mert az elvetemültek kivágattatnak, de akik az Urat várják, öröklik a földet. Egy kevés idő még, és nincs gonosz. Nézed a helyét, és nincsen ott. A szelidek pedig öröklik a földet, és gyönyörködnek nagy békességben. Fondorkodik a gonosz az igaz ellen, és fogai csikorgatja rá, az Úr neveti őt, mert látja, hogy eljő az ő napja. Fegyvert vonnak a gonoszok, felvonják ívüket, hogy a szegényt és nyomorultat elejtsék, és leöljék az igazán élőket, de fegyverük saját szívökbe hat. És ívök eltörik. Jobb a kevés az igaznak, mint a sok gonosznak az ő gazdagsága. Mert a gonoszok karja eltörik, de az igazakat támogatja az Úr. Jól tudja az Úr a fedhetetleneknek napjait, és hogy örökségük mindörökké meg lesz. Nem szégyenülnek meg a veszedelmes időben, és jól laknak az éhség napjaiban. De a gonoszok elvesznek, és az Úrnak ellensége, mint a liget ékessége, elmúlik, füstként múlik el. Kölcsönkér a gonosz, és meg nem fizet, de az igaz irgalmas és adakozó. Mert akiket ő megáld, öröklik a földet, és akiket ő megátkoz, kivágattatnak azok. Az Úr szilárdítja meg az igaz ember lépteit, és útját kedveli. Ha elesik, nem terül el, mert az Úr támogatja kezével. Gyermek voltam, meg is vénhettem, de nem láttam, hogy elhagyottá lett volna az igaz, a magzatja pedig kenyér kéregetővé. Minden napon irgalmatoskodik és kölcsön ad,
és az ő magzatja áldott. Kerüld a rosszat, és jót cselekedjél, és megmaradsz mindörökké. Mert az Úr szereti az ítéletet, és el nem hagyja az ő kegyeseit, megőrzi őket mindörökké, a gonoszok magvát pedig kiírtja. Az igazak öröklik a földet, és mindvégig rajta lakoznak. Bölcsességet beszél az igaznak szája, és a nyelve ítéletet szól. Istenének törvénye van szívében, lépései nem ingadoznak. Leselkedik a gonosz az igazra, és halálra keresi azt, de az Úr nem hagyja azt annak kezében, sem nem kárhoztatja, mikor megítéltetik. Várjad az Urat, őrizd meg az ő útját, és fölmagasztal téged, hogy örököld a földet, és meglátod, amikor kiirtatnak a gonoszok. Láttam elhatalmasodni a gonoszt, és szétterjeszkedett az, mint egy gazdag lombozatú vadfa, de elmúlt, és íme nincsen. Kerestem, de nem található. Ügyelj a fethetetlenre, nézd a becsületest, mert a jövendő a béke emberéé. De a bűnösök mind elvesznek, a gonosznak vége pusztulás. Az igazak segedelme pedig az Úrtól van, ő az ő erősségük a háborúság idején. Megvédi őket az Úr, és megszabadítja őket. Megszabadítja őket a gonoszoktól, és megsegíti őket, mert ő benne bíznak. Harmincnyolcadik zsoltár. Dávid zsoltára emlékeztetőül. Uram, haragodban ne fenyíts meg engem, felgerjedésedben ne ostorozz meg engem, mert nyilaid belém akadtak, és kezed rám nehezült. Nincs épség testemben a te haragodtól, nincs békesség csontjaimban vétkeim miatt, mert bűneim elborítják fejemet súlyos teherként erőm felett. Megsenyvedtek, megbűzhődtek sebeim oktalanságom miatt, lehorgattam, meggörbettem nagyon, naponta szomorúan járok, mert derekam megtelt gyulladással, és testemben semmi ép nincsen. Erőtlen és összetört vagyok nagyon, szívem keserűsége miatt jajgatok. Uram, előtted van minden kívánságom, és nincs előled elrejtve az én nyögésem, szívem dobogva ver, elhágy erőm, s szemem világa, az sincs már velem. Szeretteim és barátaim félre állanak csapásomban, rokonaim pedig messze állanak. De tört vetnek, akik életemre törnek, és akik bajomra törnek, hitványságokat beszélnek, és csalárdságot koholnak minden nap. De én, mint a siket, nem hallok, és olyan vagyok, mint a néma, aki nem nyitja föl száját. És olyanná lettem, mint az, aki nem hall, és szájában nincsen ellentmondás. Mert téged vártalak, Uram! Te hallgass meg, Uram, Istenem! Mert azt gondolom, csak ne örülnének rajtam, mikor lábam ingott, hatalmaskodtak ellenem! És bizony közel vagyok az eleséshez, és bánatom mindig előttem van. Sőt, bevallom bűneimet, bánkódom vétkeim miatt, de ellenségeim élnek, erősödnek. Megsokasodtak hazug gyűlölőim, és akik jóért rosszal fizetnek, ellenem törnek, amiért én jóra törekszem.
Ne hagyj el, Uram Istenem! Ne távolodjál el tőlem! Siess segítségemre, ó Uram! Én szabadítom. Harminckilencedik zsoltár. Az éneklőmesternek, Jedutunnak, Dávid zsoltára. Mondám, nosza, vigyázok útaimra, hogy ne vétkezzem nyelvemmel, megzabolázom szájamat, amíg előttem van a hitetlen. Elnémultam, veszteglésssel hallgattam a jóról, de fájdalmam felzaklatódott. Felhevült bennem az én szívem, gondolatomban tűz gerjedt fel, így szólék azért az én nyelvemmel. Jelensd meg, Uram, az én végemet és napjaim mértékét, mennyi az? Hagyd tudjam, hogy milyen mulandó vagyok. Íme, tenyérnyivé tetted napjaimat, és az én életem te előtted, mint a semmi. Bizony, merő hiába valóság minden ember, akárhogyan áll is. Bizony árnyékként jár az ember, bizony csak hiába szorgalmatoskodik, rakásra gyűjt, de nem tudja, kitakarítja be azokat. Most azért mit reméljek, ó Uram? Te benned van bizodalmam. Ments ki engem minden álnokságomból, ne tégy engem bolondok csúfjává. Megnémultam, nem nyitom fel szájamat, mert te cselekedted. Vedd le rólam a te ostorodat, kezed fenyítéke miatt elenyészem én. Mikor a bűn miatt büntetéssel fenyítesz valakit, elemészted, mint moly az ő szépségét. Bizony, merő hiába valóság minden ember. Halld meg, Uram, az én könyörgésemet, figyelmezzél kiáltásomra, könyhullatásomra, ne vesztegelj, mert én jövevény vagyok te nálad, zsellér, mint minden én ősöm. Ne nézz rám, hadd enyhüljek meg, mielőtt elmegyek, és nem leszek többé. Negyvenedik zsoltár. Az éneklőmesternek, Dávid zsoltára. Várván vártam az Urat, és hozzám hajolt, és meghallgatta kiáltásomat, és kivont engem a pusztulás gödréből, a sáros fertőből, és sziklára állította fel lábamat, megerősítvé lépteimet, és új éneket adott szájamba, ami Istenünknek dicséretét. Sokan látták, és megfélemlettek, és bíztak az Úrban. Boldog ember az, aki az Úrba vetette bizalmát, és nem fordul a kevélyekhez, és a hazugságra vetemedettekhez. Sokat cselekedtél te, Uram Istenem, a te csodáiddal és terveiddel mi érettünk. Semmi sem hasonlítható hozzád. Hirdetném és elbeszélném, de többek sem, hogy elszámlálhatnám. Véres áldozatot és étel áldozatot nem kedveltél. Füleimet felnyitottad, égő áldozatot és bűnért való áldozatot sem kívántál. Akkor azt mondtam, íme jövök. A könyvtekercsben írva van felőlem, hogy teljesítsem a te akaratodat. Ezt kedvelem, én Istenem. A te törvényed keblem közepette van. Vígan hirdetem az igazságosságot a nagy gyülekezetben, és íme nem tartom vissza ajkamat, te tudod, ó Uram. Igazságosságodat nem rejtem el szívemben, elmondom a te hűségedet és segítségedet, nem titkolom el kegyelmedet és igazságodat a nagy gyülekezetben. Te, Uram, ne tartsd vissza tőlem irgalmadat,
kegyelmed és igazságod mindig megóvnak engem, mert bajok vettek engem körül, amelyeknek számuk sincsen. Utolértek bűneim, amelyeket végig sem nézhetek, számosabbak a fejem hajszálainál, és a szívem is elhagyott engem. Tessék, Uram, néked, hogy megments engemet. Siess, Uram, segítségemre. Szégyenüljenek meg, és piruljanak mind, akik életemre törnek, hogy elragadják azt. Riadjanak vissza, gyalázat érje, akik bajomat kívánják. Pusztuljanak el az ő gyalázatosságuk miatt, akik ezt mondják nekem, hehé, hehé! Örülnek, és örvendeznek majd mindazok, akik téged keresnek. Ezt mondják mindenha, magasztaltassék fel az Úr, akik szeretik a te szabadításodat. Rólam is, noha én szegény és nyomorult vagyok, az én Uram visel gondot. Te vagy segítségem, szabadítóm. Ó Istenem, ne késsél! Negyvenegyedik Zsoltár. Az éneklőmesternek Dávid Zsoltára. Boldog, aki a nyomorultra gondol. A veszedelem napján megmenti azt az Úr. Az Úr megőrzi azt és élteti azt. Boldog lesz a földön, és nem adhatod oda ellenségei kívánságának. Az Úr megerősíti őt az ő beteg ágyán, bármilyen az ágya, megkönnyített betegségében. Én azt mondtam, Uram, kegyelmezz nékem, gyógyítsd meg lelkemet, mert vétkeztem ellened. Ellenségeim rosszat mondanak felőlem, mikor hal meg és vész ki a neve. Ha látogatni jő be valaki, hiába valóságot beszél, szíve álnokságot gyűjt össze magának, kimegy az utcára és beszél. Minden gyűlölőm együtt csuttog reám, gonoszt koholnak ellenem. Istennek átka szállott ő reá, s mivel, hogy benne fekszik, nem kél fel többé. Még az én jó akaróm is, akiben bíztam, aki kenyeremet ette, fölemelte sarkát el. De te, Uram, könyörülj rajtam, és emelj föl engemet, hadd fizessek meg nékik. Abból tudom meg, hogy kedvelsz engemet, ha ellenségem nem újjong felettem. Engem pedig fedhetetlenségemben támogatsz, és színed elé állítasz mindenha. Áldott az Úr, Izraelnek Istene öröktől fogva, mindörökké. Ámen. Ámen. Negyvenkettes és 43-as. Az éneklőmesternek, Kórá fiainak tanítása. Mint a szarvas kívánkozik a folyóvizekre, úgy kívánkozik az én lelkem hozzád, ó Isten! Szomjúhozik lelkem Istenhez, az élő Istenhez. Mikor mehetek el és jelenhetek meg Isten előtt? Könyhullatásom volt kenyerem éjjel és nappal, mikor minden nap azt mondták nekem, hol van a te Istened? Mikor ezekről emlékezem, megkeseredem lelkemben, mert nagy csoportban vonultam ezelőtt, és újjongó örömmel és hálaadással vezettem őket, az ünneplő sokaságot az Isten házáig. Miért csüggetsz el lelkem, és nyughatatlankodol bennem? Bízzál Istenben, mert még hálát adok én néki az ő orcájának szabadításáért. Istenem, elcsüggedd bennem az én lelkem,
Azért emlékezem reád a Jordán és Hermon földjéről, a Micár hegyéről. Örvény, örvényt hív elő zuhatagjait hangjára, minden vízáradásod és hullámod összecsap fölöttem. Nappal kiküldte kegyelmét az Úr, éjjel éneke volt velem. Imádság az én életem Istenéhez. Hadd mondjam Istennek, az én kőszálamnak, miért felejtkeztél el rólam? Miért kell gyászban járnom ellenség háborgatása miatt? Mintha zúzódás volna csontjaimban, mikor gyaláznak engem az én szorongatóim, naponként ezt mondván nékem, hol van a te Istened? Miért csüggetsz el lelkem, és miért nyughatatlankodol bennem? Bízzál Istenben, mert még hálát adok én néki, az én szabadítómnak és Istenemnek. Ítélj meg engem, ó Isten, és oltalmazd meg ügyemet az irgalmatlan nemzetség ellen, az álnok és hamis embertől szabadíts meg engem. Hiszen te vagy oltalmam, Istene. Miért vetettél hát meg engemet? Miért kell gyászban járnom ellenség háborgatása miatt? Küld el világosságodat és igazságodat, azok vezessenek engem, vigyenek el a te szent hegyedre és hajlékaidba. Hadd menjek be Isten oltárához, vigasságos örömömnek Istenéhez, és hadd dicsérjelek téged citerával, Isten, én Istenem. Miért csüggetsz el, lelkem? Miért nyughatatlankodol bennem? Bízzál Istenben, mert még hálát adok én néki, az én szabadítómnak és Istenemnek. Negyvennegyedik zsoltár. Az éneklőmesternek, a Kórá fiainak tanítása. Ó Isten! Füleinkkel hallottuk, atyáink beszélték el nékünk a dolgot, amelyet napjaikban, a hajdankor napjaiban cselekedtél. Nemzeteket űztél te ki saját kezeddel, őket pedig beplántáltad. Népeket törtél össze, őket pedig kiterjesztetted. Mert nem az ő fegyverükkel szereztek földet, és nem az ő karjuk segített nékik, hanem a te jobbod, a te karod és a te orcád világossága, mert kedvelted őket. Te magad vagy az én királyom, ó Isten! Rendelj segítséget Jákobnak! Általad verjük le szorongatóinkat, a te neveddel tapodjuk le támadóinkat. Mert nem az ívemben bízom, és kardom sem védelmez meg engem, hanem te szabadítasz meg minket szorongatóinktól, és gyűlölőinket te szégyeníted meg. Dicsérjük Istent minden nap, és mindörökké magasztaljuk nevedet. Mégis megvetettél, meggyaláztál minket, és nem vonulsz ki seregeinkkel. Megfutamítottál minket szorongatóink előtt, és akik gyűlölnek minket, fosztogattak maguknak. Oda dobtál minket vágójuhok gyanánt, és szétszórtál minket a nemzetek között. Eladtad a te népedet nagy olcsón, és nem becsülted az árát magasra. Csúfságul vetettél oda minket szomszédainknak, gúnyra és nevetségre a körültünk levőknek. Téldabeszédül vetettél oda a pogányoknak, fejcsóválásra a népeknek. Gyalázatom naponta előttem van, és orcám szégyene elborít engem. A csúfolók és káromlók szaváért, az ellenség és a bosszúálló miatt mindez utolért minket. Mégsem feledtünk el téged, és nem szegtük meg a frigyedet. Nem pártolt el tőled a mi szívünk, sem lépésünk nem tért le a te ösvényedről. Noha kiűztél minket a sakálok helyére, és reánk borítottad a halál árnyékát. Ha elfeledtük volna Istenünk nevét, és kiterjesztettük volna kezünket idegen Istenhez, nem de kifürkészte volna ezt Isten, mert ő jól ismeri a szívnek titkait. Bizony te érettek gyilkoltak minket minden napon, tekintettek bennünket, mint vágójuhokat. Serkenj fel,
Miért alszol, uram? Kelj fel! Ne vess el minket örökké! Miért rejted el orcádat, és felejted el nyomorúságunkat és háborúságunkat? Bizony porba hanyatlik lelkünk, a földhöz tapadt testünk. Kelj fel a mi segítségünkre! Ments meg minket a te kegyelmedért! Negyvenötödik zsoltár. Az éneklőmesternek, a Sosanimra, Kórá fiainak tanítása. Ének a szerelmetesről. Fölbuzok szívem szép beszédre. Mondom, művem a királynak szól, nyelvem gyors írónak tolla. Szebb vagy az ember fiainál, kedvesség ömledez Ajakidon, azért áldott meg az Isten örökké. Kösd derekadra kardodat, vitéz, dicsőségedet és ékességedet, és ékességedben haladj diadallal az igazságért, a szelídségért és jogért. És rettenetesre tanítson meg téged a te jobb kezed. Nyilaid élesek, népek hullanak alád, a király ellenségeinek szívében. Trónod, ó Isten, örökké való, igazságnak pálcája, a te királyságodnak pálcája. Szereted az igazságot, gyűlölöd a gonoszságot. Azért kent fel Isten a te Istened örömolajával társaid fölé. Mirha, áloé, kácia illatú minden öltözeted, elefántcsont palotából zeneszóval vidámítnak téged. Királyok leányai a te ékességeid, jobb kezed felől királyné áll ofiri aranyban. Hall csak, leány, nézd csak, hajtsd ide füledet, feledd el népedet és az atyád házát. Szépségedet a király kívánja, hiszen urad ő, hódolj hát néki. Tírus leánya is, a nép dúsai ajándékkal hízelegnek néked. Csupa ékesség a király leánya bent, vont aranyból van a ruhája. Hímes öltözetben viszik a királyhoz, szűzek vonulnak utána, az ő társnői, néked hozzák őket. Bevezetik őket örömmel, vígsággal, bemennek a király palotájába. Atyáid helyett fiaid lesznek. Megteszed őket fejedelmekké, mind az egész földön. Hadd hirdessem a te nevedet nemzedékről nemzedékre. Örökkön örökké dicsérnek majd téged a népek. Negyvenhatodik zsoltár. Az éneklőmesternek, a Kórá fiainak éneke, a Halamotra. Isten, ami oltalmunk és erősségünk, igen bizonyos segítség a nyomorúságban. Azért nem félünk, ha elváltoznék is a föld, ha hegyek omlanának is a tenger közepébe, zúghatnak, tajtékozhatnak hullámai, hegyek rendülhetnek meg háborgásától. Forrásainak árja megörvendezteti Isten városát, a felségesnek szent hajlékait. Az Isten ő közepette van, nem rendül meg, megsegíti Isten virradatkor. Nemzetek zajongnak, országok mozognak, kiereszti hangját, megszeppen a föld. A seregek ura velünk van, Jákob istene, ami várunk. Jöjjetek, lássátok az Úr tetteit, aki pusztaságokat szerez a földön, hadakat némít el a föld széléig, ívet tör, kopját ront, hadiszekereket éget el tűzben. Csendesedjetek, és ismerjétek el, hogy én vagyok az Isten. Felmagasztaltatom a nemzetek közt, felmagasztaltatom a földön. A seregek ura velünk van, Jákob istene, ami várunk. Thank you.
47. Zsoltár. Az éneklőmesternek, a kórá fiainak zsoltára. Ti népek, mind tapsoljatok, harsogjatok Istennek vígságos szóval, mert az Úr felséges, rettenetes, nagy király az egész földön. Alánk veti a népeket, a nemzeteket lábaink alá. Kiválasztja nékünk örökségünket, Jákob dicsőségét, akit szeret. Felvonul Isten harson a szónál, kürtzengés közt az Úr. Énekeljetek Istennek, énekeljetek, énekeljetek királyunknak, énekeljetek, mert az egész föld királya az Isten. Énekeljetek bölcsességgel. Isten uralkodik a nemzetek fölött. Isten ott ül az ő szentségének trónján. Népek fejedelmei gyülekeztek össze, mint Ábrahám Istenének népe, mert Istené a földnek pajzsai. Magasságos ő, igen. Negyvennyolcadik Zsoltár. A kórá fiainak Zsoltár éneke. Nagy az Úr, és igen dicséretes, ami Istenünknek városában, az ő szentséges hegyén. Szépen emelkedik az egész föld öröme, a Sion hegye, a szélső észak felé a nagy királynak városa. Isten van az ő palotáiban, ismeretes ott, mint menedék. Mert ímé, a királyok összegyűltek, de tova tűntek együttesen. Meglátták ők, legott elcsodálkoztak, megijedtek, elriadtak. Rémület fogta el őket, fájdalom, amilyen a szülő asszonyé. A keleti széllel összezúzott Tarzisz hajóit. Amiként hallottuk, aként láttuk a seregek urának városában, ami Istenünknek városában, örökre megerősítette azt az Isten. A te kegyelmedről elmélkedünk, ó Isten, a te templomodnak belsejében. Amilyen a neved, ó Isten, olyan a te dicséreted a föld határáig, igazsággal teljes a te jobbod. Örül a Sion hegye, újjonganak Júda leányai a te ítéletedért. Vegyétek körül a Siont, kerüljétek meg azt, számláljátok meg tornyait, jól nézzétek meg sáncait, járjátok be palotáit, hogy elmondhassátok a jövendő nemzedéknek, bizony, ez az Isten, ami Istenünk mindörökké. Ő vezet minket, mind halálig. Negyvenkilencedik Zsoltár. Az éneklőmesternek, a kórá fiainak zsoltára. Halljátok meg ezt mind ti népek, figyeljetek mind ti e világ lakói, akár közemberek fiai, akár főemberek fiai, együtt a gazdag és szegény. Az én szájam bölcsességet beszél, szívemnek elmélkedése tudomány. Példabeszédre hajtom fülemet, hárfa szóval nyitom meg mesémet. Miért féljek a gonoszság napjain, mikor nyomorgatóim bűne vesz körül, akik gazdagságukban bíznak és nagy vagyonukkal dicsekesznek? Senki sem válthatja meg atya fiát, nem adhat érte váltságdíjat Istennek. Minthogy lelköknek váltsága drága, abba kell hagynia örökre. Még ha örökké élne is, és nem látná meg a sírgödört, de meglátja. A bölcsek is meghalnak, együtt vészel a bolond és ostoba, és gazdagságukat másoknak hagyják. Gondolatjuk ez, az ő házuk örökké való, lakóhelyeik nemzedékről nemzedékre szállnak, nevüket hangoztatják a földön. Pedig az ember, még ha tisztességben van, sem marad meg. Hasonlít a barmokhoz, amelyeket levágnak. Ez az ő sorsuk bolondság nékik, de azért gyönyörködnek szavukban az ő követőik. Mint juhok, a seorra vettetnek, a halál legelteti őket, és az igazak uralkodnak rajtuk reggel, alakjukat elemészti a seol, távol az ő lakásuktól. Csak Isten válthatja ki lelkemet a seol kezéből, mikor az megragad engem. Ne félj,
ha valaki meggazdagszik, ha megöregbül házának dicsősége, mert semmit sem vihet el magával, ha meghal, dicsősége nem száll le utána. Ha életében áldottnak vallja is magát, s ha dicsérnek is téged, hogy jól tettél magaddal, mégis az ő atyáinak nemzetségéhez jut, akik sohasem látnak világosságot. Az ember, még ha tisztességben van is, de nincs okossága, hasonlít a barmokhoz, amelyeket levágnak. Ötvenedik Zsoltár, Aszáv Zsoltára. Az Istenek Istene, az Úr szól, és hívja a földet napkeltétől lenyugtáig. A Sionról, amelynek szépsége tökéletes, fényeskedik Isten. Eljön a mi Istenünk, és nem hallgat. Emésztő tűz van előtte, s körülte erős forgószél. Hívja az egeket onnan felül, és a földet, hogy megítélje népét. Gyűjtsétek elém kegyeseimet, akik áldozattal erősítik szövetségemet. És az egek kijelentik az ő igazságát, mert az Isten bíró. Hallgass, én népem, hadd szóljak, te Izrael, hadd tegyek bizonyságot rólad. Isten vagyok én, a te Istened. Nem fedlek én téged áldozataidért, és hogy égő áldozataid szüntelen előttem vannak. De nem fogadhatok el tulkot a te házadból, vagy bakokat a te aklaidból. Mert enyém az erdőnek minden vadja, a barmok az ezernyi hegyeken. Ismerem a hegyeknek minden szárnyasát, és a mező állatai tudva vannak nálam. Ha megéhezném, nem mondanám meg néked, mert enyém a világ, és ennek mindene. Avagy eszem-e én a bikák húsát, és a bakoknak vérét iszom-e? Hálával áldozzál az Istennek, és teljesítsd a felségesnek fogadásidat. És hív segítségül engem a nyomorúság idején. Én megszabadítalak téged, és te dicsőítesz engem. A gonosznak pedig ezt mondja Isten, miért beszélsz te rendeléseimről, és veszed szádra az én szövetségemet? Hiszen te gyűlölöd a fenyítést, és hátad mögé veted rendeléseimet. Ha lopót látsz, mellé adod magad, és ha paráznákat társalkodol velük. A szádat gonoszságra tátod, és a nyelved csalárdságot sző. Leülsz, és felebarátodra beszélsz, anyád, fiát is megszidalmazod. Ezeket teszed, és én hallgassak? Azt gondolod, olyan vagyok, mint te? Megfeddelek téged, és elédbe sorozom azokat. Értsétek meg ezt, ti Isten felejtők, hogy el ne ragadjalak menthetetlenül. Aki hálával áldozik, az dicsőít engem. És aki az útra vigyáz, annak mutatom meg Istennek szabadítását. Ötvenegyedik Zsoltár. Az éneklőmesternek, Dávid Zsoltára, mikor ő hozzáment Nátán, a próféta, minek utána Becsabéval vétkezett. Könyörülj rajtam, én Istenem, a te kegyelmességed szerint, irgalmasságodnak sokasága szerint töröld el az én bűneimet. Egészen mosd ki engemet az én álnokságomból, és az én vétkeimből tisztíts ki engemet. Mert ismerem az én bűneimet, és az én vétkem szüntelen előttem forog. Egyedül te ellened vétkeztem, és cselekedtem azt, ami gonosz a te szemeid előtt, hogy igaz légy beszédedben, és tiszta ítéletedben. Íme, én vétekben fogantattam, és bűnben melengetett engem az anyám. Íme, te az igazságban gyönyörködöl, amely a veségben van,
és bensőmben bölcsességre tanítasz engem. Tisztíts meg engem izsoppal, és tiszta leszek, mosd meg engem, és fehérebb leszek a hónál. Hallas örömet és vigasságot velem, hogy örvendezzenek csontjaim, amelyeket összetörtél. Rejtsd el orcádat az én vétkeimtől, és töröld el minden álnokságomat. Tiszta szívet teremts bennem, ó Isten, s az erős lelket újítsd meg bennem. Ne vess el engem a te orcád elől, és a te szent szellemedet ne vedd el tőlem. Add vissza nékem a te szabadításodnak örömét, és engedelmesség szellemével támogass engem. Hadd tanítsam a bűnösöket a te útjaidra, hogy a vétkezők megtérjenek hozzád. Szabadíts meg engem a vérontástól, ó Isten, szabadításomnak Istene, hogy harsogja nyelvem a te igazságodat. Uram, nyisd meg az én ajkaimat, hogy hirdesse szájam a te dicséretedet, mert nem kívánsz te véres áldozatot, hogy adnék azt. Égő áldozatban sem gyönyörködöl. Isten előtt, kedves áldozatok, a töredelmes lélek, a töredelmes és bűnbánó szívet, ó Isten, nem vetette meg. Tégy jól a te kegyelmedből a Sionnal, és építsd meg Jeruzsálem kőfalait. Akkor kedvesek lesznek előtted az igazságnak áldozatai, az égő és egész áldozat. Akkor a te oltárodon áldoznak néked tulkokkal.